Innováció és szakértelem. Minden emberben él a vágy, hogy minél tovább éljen, és ne csak egészségesen, hanem fiatalosan is. Ez az igény hívta életre az orvostudományon belül az anti-aging orvoslást, amely a szervezet egészére vonatkozóan komplexen próbálja optimalizálni a kor előrehaladásának folyamatát, jelentősen javítva az emberek életkilátásait és életminőségét. Ezt a holisztikus szemléletet valósítjuk meg immáron több mint 15 éve a Fehérhajó Revitál Centerben is, mind az alakformálás, mind az esztétikai dermatológia terén. A célunk itt a Fehérhajó Revitál Centerben az, hogy a természetesség jegyében a 21. század legmodernebb hatóanyagait, eszközeit alkalmazva segítsünk szépülni, fiatalodni és karcsúsodni. Az elmúlt 15 év a bizonyíték, hogy 2008 óta az első kezelésre jelentkezőkből visszatérő páciensek váltak. Büszkeséggel tölt el bennünket az is, hogy a hazai közélet szereplői közül sokan bízzák ránk arcbőrük alakjuk megóvását. Hatékony, látványos, hosszantartó eredményt hozó kezeléseinkkel és egyénre szabott programjainkkal várjuk akár önt is. Ma Nagy Alexandra színésznő érkezik hozzánk. Régi vendége vagyok már a Fehérhajónak. Nyilván egy első alkalom mindig egy megismeréssel kezdődik, de nagyon kedves csapat fogadott itt, teljes tájékoztatást kaptam minden kezelésről, és a tapasztalatok alapján vissza-vissza járó vendég lettem, ugye, mert elégedett vagyok ezekkel a kezelésekkel. A legutóbbi alkalommal is egy Vivace kezelést kaptam, most is arra érkeztem ide. Az volt a tapasztalatom, hogy sokkal teltebb lesz tőle az arcból, sokkal feszesebb, üdébb, és hát bár mindenki azt mondja, hogy fiatalabbnak tűnök a koromnál, azért mégis az évek azok jönnek, és lassan 40 éves leszek. Úgyhogy karban kell tartani az arcbőrt, főleg úgy, hogyha az ember képernyő előtt szerepel, akkor ez egy nagyon fontos kérdés. És ez az a kezelés, ami egy teljesen természetes kezelés. Abszolút azt mondom, hogy fájdalommentes, annak ellenére, hogy ilyen apró mikrotükkel érnek az ember arcához, de szuper hatóanyagok kerülnek az arcbőrbe, és napról napra egyre feszesebb és szebb lesz tőle az arcbőr. A Vivace kezelés mellett egyébként lézeres kezelésre járok ide. Nem látszik annyira az alapozó alatt, de hogy egyébként sebkhelyes 3D-s mélyedések vannak a bőrömben és el van színeződve. Erre kiváló a lézeres kezelés. Valaki azt mondja, hogy ez kellemetlen, én egyáltalán nem éreztem annak, vagy ennyi kellemetlenséget megérez a dolog. 4 nap alatt egyébként új bőrünk születik, kicsit betöredezik, és a felső hámréteget elveszítjük, de abszolút megéri. Dr. Matkovics Mirtil véleménye szerint az orvos-páciens kapcsolat alapja, hogy a vendégei a lehető legmagasabb színvonalú orvosi ellátásban részesüljenek. Jó napot, Matkovics doktornő vagyok, örülök. Nagy Alexandra. Örülök. Köszönöm. Hogy van? Kitűnően. Örülök, és Vivace kezelésre érkezett, ugye, ha jól tudom. Volt már korábban kezelése nálunk, nem volt, ugye? Volt, de az arcomon és most a mellkasomon. Most a mellkas tervezet. Nagyon szuper, és az arcán nem volt semmi mellékhatás, semmilyen szövődmény nem észlelt, ugye? Minden tökéletes. Jó, meg. köszönöm, akkor fertőtleníthetjük a területet. Kezdjük a kezelést, jó? Pici szúrásokat fog érezni, fájdalom nem lesz a kezelés során, csak minimális kellemetlenség maximum. Jó. Minden rendben van, ugye? Minden. Szuper, örülök. 3-szor fogunk végigmenni a mellkason, különböző mélységekbe állítjuk be a készüléket, és amint a 3 mélységen túl vagyunk, utána egy pici vitamin és hialuronsav tartalmú szérumot juttatunk a bőrfelszínre, hogy maximalizáljuk a hatást. Csodálatosan hangzik. Örülök. Ugye ez a kezelés, ez tökéletes az aknés hegek, a finom ráncok finomításában, hiszen a mikrosérülések révén, illetve a radiofrekvenciás impulzusok révén egyaránt serkenti a kollagén stimulációt és az elasztin képződést, úgyhogy egy ilyen bőrmegújító, bőrfiatalító, finom ránckezelő hatása lesz majd. Új, exkluzív arckezelésünk fiatal bőr esetén megőrzi annak fiatalságát, gátolja az idő múlásával járó nem kívánatos folyamatokat. Az érett vagy problémás bőr esetén látványos és gyors bőrmegújító hatást tudunk elérni Vivace kezelésünkkel. El is készültünk, még 5 perc relaxáció is mehet is. Végeztünk a kezeléssel. Örülök!